egymásnak, akkor lehet, hogy jobban tudunk haladni. Pető Robert vagyok, a Quiz-Studio Kft. Vezetője, illetve 2010-től egy kicsit külön csináljuk ezt a tevékenységet, tehát én már csak a marketinges munkálatokkal foglalkozom, és a Quiz-Studio Kft. Pedig a technikai kivitelezését viszi. Gyakorlatilag a weboldal, a cégnek oldalon, illetve a Kft-nek a weboldal, ahol mindenféle információ megtalálható. Bevezetésképpen meg fogom egy kicsit pörgetni ezt az előadást, mert úgy látom, hogy mindenki fáradt. Egy-két statisztikai adatot szeretnék mutatni, ami kevésbé érdekes lesz, illetve már esetleg elhangzott a nap során, azt én át fogom ugrani, tehát emiatt elnézést kérek, hogy végig tudjunk érni. Tehát a Google közölte ezt a statisztikai adatot, gyakorlatilag annyit kell tudni, hogy a vízszintes vonalon előre haladva az online vásárlás, illetve fölfelé haladva a függős vonaton pedig az online tájékozódást figyelhetjük meg. És ebből azt látjuk, hogy az alsó sarokban, amik itt az alsó sarokban vannak, az egyre jobban az offline-nál marad még, illetve hát valamennyire elmozdult az online vásárlás és tájékozódás felé, és a felső sarok felé haladva pedig látjuk azt, hogy amelyek erősebbek a online területen. Tehát ebből tisztán látszik az, hogy például a ruházati kereskedelemben... Itt meg nem nagyítani rajta, mert nem látom. Nem, hogy beúzni a függőt. De a nagyít rajta szerintem is. Technikailag megpróbáljuk megoldani. Vigyázni? Köszönjük. Jó, tehát ruházat, itt a offline vásárlás és tájékozódás, és ebben a vonalban, hogy haladunk fölfelé, gyakorlatilag egyre jobban elérünk arra, hogy online tájékozódás és online vásárlás. Felső sarokban a szállodaipar, repülőjegy, gépjármű, felelősségbiztosítás, középtájt, könyv, üzletutazás, audioeszközök, gépjármű, és az alsó sarokban ez még érdekes lehet, mint befektetési lehetőség. Azért emelem ki, hogy itt még van lehetőség a piacban, és aki most vagy mostanában tervezi bevárvány indítását, itt ebben lehet gondolkodni, tehát ruházat és kiegészítők, egészségügyi termékek, lakásbiztosítási fölfelé. Hát én úgy gondolom, hogy CD, DVD piacot egy picit talán ide följebb tenném. Ott már vannak nagyon nagy szereplők szerintem. Nehéz lehet nagyot alkotni, úgyhogy a nagy halakat be tudjuk előzni, de hogyha egyedi megoldásra tudunk előállni, akkor nyilván jól lehet. Vásárlás előtt hol tájékozódnak az emberek. Erről csak annyit emelnék, hogy nyilván az internetes keresőkben gyakorlatilag itt lefelé haladva, amit én kiemelnék érdekességképpen, hogy térkép szolgáltató weboldalak. Ez mai napig nem nagyon hangzott el, gyakorlatilag azt jelenti, hogy Google-nek meg egyéb térképszolgáltató rendszerek és egyre több hirdetés, egyre több kapcsolat információval találkozunk, vagy a térképen, vagy a térkép használata során a rendszerben, és 22% nem elhanyagolható. Gyakorlatilag itt arról van szó, hogy mielőtt, tehát a vásárlás előtt az emberek hol tájékozódnak legjobban, ez offline és online felületes megközelítve interneten. Keresőkkel szembeni attitűdök, tehát gyakorlatilag itt ami nagyon érdekes volt és én kiemeltem, internetet használó emberek, azok akik már ismerik a weboldal címét, és ezt a laikus felhasználó ismerősi körben is tapasztaltam, megnyitják a Google-t, és hiába ismerik a weboldal címét, fogják, ugye? És a Google-ben beírja. Tehát gyakorlatilag nagyon komoly 66%. Ez csak azért érdemes kiemelni, mert a világ egy picit
2010-ben és eddigi attitűdök szerint azt mutatta, hogy arra felé megyünk el, hogy van például jelen pillanatban a Google, ami olyan, mint egy kapu az internetre, és odaírunk be mindent. Ha ismerjük a webcímét, ha nem ismerjük, odaírjuk be, mert egyszerűbb oda beírni. Fizetési módok. Én azért tettem ezt a diát, mert mindig minden előadáson felvetődik az, hogy szeretnek-e, tudnak-e, mernek-e online fizetni a vásárlóink. Készpénzes fizetés kiszállításkor ez messze menően a legjobb megoldás. Bankkártyás utalás, hitelkártya, és akkor mai nap talán szó esett itt a online fizetési módokról, PayPal és egyéb online fizetési lehetőségek. Nagyon-nagyon jön fölfelé, tehát érdemes ezt a lehetőséget a vásárlóknak biztosítani. Akadályok. Párat emelnék ki, tehát például aggasztja a vásárlót azt, hogy az ő adatai biztonságban lesznek-e. Termék hiánya online vásárláskor, mai előadáson valakin elhangzott az, hogy fölmegy, ott van, és a termék nem kapható, nincs, nem találja meg, tehát a 22%-ot mutat. Nincs normális, világosan érthető termékleírás, termék kézművesítése megbízhatatlan. Tehát nem tudja azt, hogy valóban meg fogja kapni, vagy sem. Nehéz online fizetést végrehajtani, vagy nincs is például hitelkártya, lassú a weboldal, és a többit már nem sorolom fel, az egész kicsi százalékot mutat. Hogy bizalmat tudunk építeni, Google statisztikája szerint Magyarországi Ügyfélszolgálat telefonszám, és ez is többször elhangzott már, kell, hogy legyen az oldalon. Magyarországi iroda vagy üzlet, ahol meg tudják a terméket tekinteni, esetleg át tudják venni, nagyon-nagyon sokat jelent. Érdekes, hogy egy kicsit olyan irányba is elmozdult a webpiac 2010-ben, hogy nem csak az online, hanem egy picit egyre jobban támaszkodik az offline üzlet felé is. Tehát nagyon sokat jelent az, hogyha el tudjuk azt mondani, hogy van egy online üzletünk, de egyébként meg itt meg tudja nézni és át tudja venni a terméket. Magyar termékkínálat, magyar webcím, a többi az talán elhanyagolható. Webáruházakkal kapcsolatban elég sok értékesítési csatorna elhangzott ma. Itt mielőtt idehoztam ezt a bemutatót, egy kicsit a diámból törölgettem, nem akartam nagyon sokat ismételni, hogy azokat hagytam benne, amik újak lehetnek, és a mai naphoz